Van nekünk egy értékes leletünk, sőt, nem is csak egyszerűen értékes, rejtélyes lelet, ez a tatárlakai amulet. Mit tudunk erről? Ez egy különleges kincse az emberiségnek, az emberiség világörökségének, két okból is. Az egyik az, hogy olyan jeleket, jelrendszer, talán írást láthatunk rajta, ami az emberiség legősibb írás rétegéhez tartozik, a ma ismert írások közül. A másik pedig az, hogy tényleg írásról van-e szó, vagy esetleg képírásról, vagy esetleg csak valamiféle képírásra emlékeztető, vagy kezdetleges képírásról. Na most az, hogy mikor készült, annak is óriási jelentősége van, mert az emberiség legrégibb ismert írása, a mezopotámiai, az időszámításunk előtti 3500 körüli időből származik, és hát erről a tatárlakai korongon látható jelekről úgy gondolják sokan, nem véletlenül, hogy ez 1000-2000 évvel még megelőzi az emberiség legrégibb írását. Hát hogy lehet, hogy az azt jelenti, hogy akkor újra kell gondolnunk az írás történetéről kialakult elképzelésünket, mert lehet, hogy akkor nem Sumérból, Mezopotámiából eredt az írás, hanem Erdélyből. Ennek óriási jelentősége van. Mi szól amellett, hogy ez a tatárlakai korong az időszámításunk előtti 5000 körüli időből származik. Hát egy nagyon fontos és perdöntő tény, egy természettudományos tény, ez pedig az úgynevezett rádiókarbon vizsgálat, a szén 14-es izotópjának, a radioaktív izotópjának az elbomlásából egyértelműen meg lehet állapítani, hogy a kérdéses objektum melyik korból ered. Igen, ám csak azt mondják, hogy vannak, akik ezt nem fogadják el, azt mondják, hogy ezek a jelek annyira hasonlítanak a sumér jelekhez, hogy egykorúaknak kell, hogy legyenek a sumér jelekkel, mert nem lehetnek 1000 évvel korábbiak, mert 1000 év alatt sokat változhattak volna. De ez egy írásrendszer esetében azért nem feltétlenül így van, hiszen a latin írás is 1000 éve lényegében ugyanabból a jelkészletből áll. Úgyhogy... Mi a te személyes gondolatod? Mi lehet a tatárlakai amulet? Itt áll a vita, de ugyanakkor újabb tény került látott napvilágot, és ez nagyon fontos, és talán ez lesz igazán perdöntő, hogy ezeket a tatárlakai korongocskákat még egyébként sok más értékes tárgyal együtt egy áldozati gödörben találták. Ez az áldozati gödör olyan mélységben volt, hogy azokat olyan földtani rétegek követték egymás után, amelyek arra a korra utalnak, ami időszámításunk előtt 5000 körüli időszakot jelenti, és emellett az áldozati gödör mellett találtak egy olyan házat, egy földben mélyített házat, amiben találtak csontvázat és tárgyakat, és ezeket szintén megvizsgálták ezzel a rádiókarbon módszerrel, és ezeknek a korát is időszámításunk előtt 5200 plusz-minusz 100 évre teszik. Tehát perdöntően állíthatjuk azt esetleg, hogy a mai magyarságnak szellemi hagyatékaként van egy Krisztus előtt 5000-ből való, vagy 5000 éves lelete, nem is tudom, hogy melyik idő a pontosabb. Tehát, hogy van egy ilyen leletünk, ez azt jelenteni? Ez azt jelenti, hogy ha figyelembe vesszük ezt a legújabb eredményt, tehát, hogy annak a lakóháznak a kora, illetve annak a csontváznak a kora, amelyik kapcsolatban áll, és egyértelmű kapcsolatban áll a tatárlakai koronggal, annak a kora is szén 14-es izotóppal leellenőrizve időszámításunk előtt 5200-ra tehető, tehát ez úgy gondolom, hogy ez egyértelműen bizonyítja már, kétszeresen is, azt, hogy ez az írás megelőzi a folyamközi mezopotámiai sumér írást, illetve az a második kérdés merül fel, hogy ez most írásnak tekinthető-e, vagy nem. Vagy csak képírás, vagy kezdetleges képírásnak, aminek nincs különösebb jelentősége, azért, amazért. Na most itt... mit mutatnak ezek a jelek? Tehát mit lehet leolvasni erről az amuletről? Ezen a kis táblácskán olyan jelek szerepelnek, amik a hasonló rokon tárgyakkal együtt egy nagyon kidolgozott, egyértelmű jelkészletet jelentenek. És igazából ez összekapcsolódik egy egész kultúrkörrel, amit a vincsai, illetve hát ez Nándorfehérvárnak az egyik a körzetében, egyik elnevezése, a Belgrádnak az egyik kerülete Vincsa. Tehát ez is még a Kárpát-medencéhez tartozó lelet, a vincsai kultúra, vincsai leletekről elnevezett kultúra. Ez is ugyanebből a korból származik, és rengeteg sok hasonló jelet
tartalmazó tárgyat találtak, de ezek a jelek kezdetlegesebbek, illetve nem olyan ügyesen kialakítottak, mint ezek a tatárlakai korongon. Tehát érdekes, hogy bár abból rengeteget megtaláltak, de ezek minthogyha nem olyan felkészült, olyan jó íráskészségű emberek rajzolták volna ezeket, mint a tatárlakai korongot, és ennek a vincsai kultúrának a kora az szintén egyértelműen közmeg mindenki elfogadja, hogy az időszámítások előtt 5200-5300 körül kezdődött, és több mint 2000 éven keresztül fönnmaradt. Nagyon sokan mondanak nézeteket erről az amuletről, és rovásírás jelekhez próbálják hasonlítani ezen az amulettel lévő ábrázolást. Te erről mit gondolsz? Nagyon érdekes táblázatokat megnézni, hogyha összehasonlítjuk azt a jelkészletet, amely tatárlakai korongon szerepel, összehasonlítjuk azt más rokon írásokkal, tehát például a trójaival, vagy éppen a székely magyar rovásírás jeleivel, és akkor láthatjuk, hogy mekkora jelkészlete van a tatárlakai, mekkora ABC-je van, legalábbis az ismert jelei, és azok mennyire hasonlítanak a székely rovásíráshoz, vagy a trójai rovásírásnak a jelei jelkészletéhez, és hát ebből is különböző következtetéseket lehet levonni, és ami szintén fontos ahhoz, hogy ennek a tatárlakai korongnak a jelentőséget értékeljük, hogy ez egy olyan írásrendszerhez tartozik a vincsai kultúrával, kultúrai jelkészletével együtt, aminek a jelei egységesek, tehát nem ötletszerűen az egyik helyen egyszer ilyen, egyszer olyan, egyszer amolyan, hanem 2000 éven keresztül nagyjából hasonló, maga a jelkészlet, kisebb-nagyobb változás, egyéni leírási különbségek vannak, de mégiscsak ott van egy egységes váza, ami az írásoknak a jellemzője. Ráadásul az, hogy milyen egymás utánba fordulnak elő. Tehát vannak olyan jelcsoportok, amik gyakran szerepelnek egymás után, ez pedig ugye az egyes szavak például szintén olyan jelkészletek, amik mindig azonos betűvel szoktunk leírni, azonos betűcsoport egy-egy szó, hogyha ezekben a jelkészletekben azonos jelcsoportok szerepelnek gyakran, akkor ez arra utal, hogy hát ez bizony írás kell, hogy legyen, mert ezt egy egyszerű festményen ilyesmi nem szokott előfordulni. Mit üzen ez a korong? Mi van rajta? Hát a tatárlakai korongnak az üzenetét nem állíthatjuk, hogy egyértelműen megfejtettük. Vannak, akik úgy gondolják, hogy találtak egy bizonyos megfejtést, sokféle megfejtése. Te mit gondolsz? Létezik. Mi van rajta? Én abban látom a jelentőségét, nem is abban, hogy pontosan mit tartalmaz, hanem van rajta például olyan jel, mint például éppen az egynek a jele. Vagyis az a kettős kereszt, ami egyébként az egyháromságnak a jelképe is. Ez megvan a rovásban. Ez megvan a rovásírásban, és érdekes módon a G betűnek, illetve az egynek a jele az éppen egy ilyen, az egynek a jele 3 vonalból áll. Ugye ez már önmagában egy megdöbbentő dolog, mert az egyet, hogyha megkérdezzük, hogy hogyan ábrázolná valaki, akkor egy valamivel, egy vonallal, egy ponttal, egy körrel ábrázolni, de az, hogy 3 vonallal ábrázolni az egyet, ez megdöbbentő, és éppen a magyar nemzeti jelképeken is szerepel ugye a kettős kereszt, és ennek az eredeti jelentése az volt még, hogy ezzel az eggyel áll kapcsolatban, ami pedig a mágusoknak a világképéhez köthető. Lehet, hogy számomra ennek van jelentősége. Lehet, hogy akkor ez egy mágusnak volt a kelléke, vagy egy nyakéke, vagy egy ékszere? Azok a leletek, azok a tárgyi leletek, azok az alabástrom szobrocskák, amiket ott találtak, azok igenis arra utalnak, hogy itt egy rendkívüli leletről van szó, akárcsak az írásnak a rendkívüli fejlettsége, nagyon kidolgozott, nagyon szabatosan vannak megrajzolva ezek a jelek, különösen, hogyha összevetjük a vincsai kultúrával, és ez a vincsai kultúra ez tulajdonképpen olyan, hogy sokan azt mondják, hogy a vincsa tordosi kultúra, mert Tordosnak a leletei, ugye ami Torma Zsófia tárt föl, a Tordosnak a leletei is beletartoznak ebbe a kultúrkörbe jelekkel, mert nem lehetnek 1000 évvel korábbiak, mert 1000 év alatt sokat változhattak volna. De ez egy írásrendszer esetében azért nem feltétlenül így van, hiszen a latin írás is 1000 éve lényegében ugyanabból a jelkészletből áll. Úgyhogy... Mi a te személyes gondolatod? Mi lehet a tatárlakai amulet? Itt áll a vita, de ugyanakkor újabb tény került, látott napvilágot, és ez nagyon fontos, és talán ez lesz igazán perdöntő, hogy ezeket a tatárlakai korongocskákat még egyébként sok más értékes tárgyal együtt egy áldozati gödörben találták. Ez az áldozati gödör olyan mélységben volt, hogy azokat olyan földtani rétegek követték egymás után, amelyek arra a korra utalnak, ami időszámítások előtt 5000 körüli időszakot jelenti, és emellett az áldozati gödör mellett találtak egy olyan házat, egy földben mélyített házat, amiben találtak csontvázat,
és tárgyakat, és ezeket szintén megvizsgálták ezzel a rádiókarbon módszerrel, és ezeknek a korát is időszámításunk előtt 5200 plusz-minusz 100 évre teszik. Tehát perdöntően állíthatjuk azt esetleg, hogy a mai magyarságnak szellemi hagyatékaként van egy Krisztus előtt 5000-ből való, vagy 5000 éves lelete, nem is tudom, hogy melyik idő a pontosabb. Tehát, hogy van egy ilyen leletünk, ez azt jelenteni? Ez azt jelenti, hogy ha figyelembe vesszük ezt a legújabb eredményt, tehát, hogy annak a lakóháznak a kora, illetve annak a csontváznak lehet levonni, és ami szintén fontos ahhoz, hogy ennek a tatárlakai korongnak a jelentőséget értékeljük, hogy ez egy olyan írásrendszerhez tartozik a vincsai kultúrával, kultúrai jelkészletével együtt, aminek a jelei egységesek, tehát nem ötletszerűen az egyik helyen egyszer ilyen, egyszer olyan, egyszer amolyan, hanem 2000 éven keresztül nagyjából hasonló, maga a jelkészlet, kisebb-nagyobb változás, egyéni leírási különbségek vannak, de mégiscsak ott van egy egységes váza, ami az írásoknak a jellemzője. Ráadásul az, hogy milyen egymás utánba fordulnak elő. Tehát vannak olyan jelcsoportok, amik gyakran szerepelnek egymás után, ez pedig ugye az egyes szavak például szintén olyan jelkészletek, amik mindig azonos betűvel szoktunk leírni, azonos betűcsoport egy-egy szó, hogyha ezekben a jelkészletekben azonos jelcsoportok szerepelnek gyakran, akkor ez arra utal, hogy hát ez bizony írás kell, hogy legyen, mert ezt egy egyszerű festményen ilyesmi nem szokott előfordulni. Mit üzen ez a korong? Mi van rajta? Hát a tatárlakai korongnak az üzenetét nem állíthatjuk, hogy egyértelműen megfejtettük. Vannak, akik úgy gondolják, hogy találtak egy bizonyos megfejtést, sokféle megfejtése. Te mit gondolsz? Létezik. Mi van rajta? Én abban látom a jelentőségét, nem is abban, hogy pontosan mit tartalmaz, hanem van rajta például olyan jel, mint például éppen az egynek a jele. Vagyis az a kettős kerek, a kora, amelyik kapcsolatban áll, és egyértelmű kapcsolatban áll a tatárlakai koronggal, annak a kora is szén 14-es izotoppal leellenőrizve időszámításunk előtt 5200-ra tehető, tehát ez úgy gondolom, hogy ez egyértelműen bizonyítja már, kétszeresen is, azt, hogy ez az írás megelőzi a folyamközi mezopotámiai sumér írást, illetve az a második kérdés merül fel, hogy ez most írásnak tekinthető-e, vagy nem. Vagy csak képírás, vagy kezdetleges képírásnak, aminek nincs különösebb jelentősége, azért, amazért. Na most itt mit mutatnak ezek a jelek? Tehát mit lehet leolvasni erről az amuletről? Ezen a kis táblácskán olyan jelek szerepelnek, amik a hasonló rokon tárgyakkal együtt egy nagyon kidolgozott, egyértelmű jelkészletet jelentenek. És igazából ez összekapcsolódik egy egész kultúrkörrel, amit a vincsai, illetve hát ez Nándorfehérvárnak az egyik, vagy a körzetében egyik elnevezése, a Belgrádnak az egyik kerülete Vincsa. Tehát ez is még a Kárpát-medencéhez tartozó lelet, a vincsai kultúra, vincsai leletekről elnevezett kultúra. Ez is ugyanebből a korból származik, és rengeteg sok hasonló jelet tartalmazó tárgyat találtak, de ezek a jelek kezdetlegesebbek, illetve nem olyan ügyesen